Jó napot kívánok! Legyen szíves, mutatkozzon be! Jó napot kívánok! Moldován Rozália vagyok, algyőri lakos. A foglalkozásom testőr. Engedjék meg, kedves nézőink, hogy erről a szakmáról, hivatásról beszéljek önöknek. Kérem szépen, a testőrnek a feladata a személyvédelem. A személyvédelem, üzletemberek, politikusok személyvédelmét látom el, a legnagyobb tudásom és a szolgálati szabályzatok szerint. Szeretem a hivatásomat, mert úgy érzem, hogy ha én a hivatásom nagyon szép, emberek életét, emberek személyét biztosítom, és kérem önöket, hogy hogyan lettem testőr. Ó, hát kérem szépen, ez nem, kérem szépen, mint mikor a gyereket megkérdezik, hogy mi akarsz lenni. Hát ugye minden gyerek valamit mond, orvos, katona, ez az. Hát én nekem akkor azt mondtam, hogy kalauz, mert ugye a buszon utaztunk, és a kalauz bácsi munkáját láttam, hát kalauz. Teltek, múltak, kérem szépen az idő. Hát ugye én nekem megtetszett a testőri hivatás, és ezt a hivatást nagyon szeretem. Kérem szépen az emberek, mert ugye jó érzés embereken segíteni, emberekkel szemben lenni, minden nagyon jó érzés, higgyék el kérem szépen, hogy szép hivatás. Most nem az, hogy sokszor ezt mondjam, vagy sokszor megismételjem, de azért én nagyon szeretem a hivatásomat, és kérem szépen tisztelettel önöket, kedves nézőim, én a továbbiakban is a szakmámba szeretnék, a testőr szakmába szeretnék dolgozni, amit legjobb és a legszélesebb, becsületes, legjobb tudásom mellett szeretnék ellátni, és szeretek ellátni. Kedves nézőink, kérem szépen, kérem önöket tisztelettel, egy közúti közlekedést szeretnék bemutatni önöknek. Tehát felnyújtom a kezemet, a gépkocsi vezetőt megállásra szólítom fel. A gépkocsi vezető megáll, én elkérem a gépkocsi hivatalos papírjait, és kérem szépen, ha ezek rendben vannak, akkor én a gépkocsit tovább engedem, de ha véletlenül, ne adj Isten, bűncselekmény gyanúja merül föl, akkor kérem szépen én előállítom őt a helyi rendőrfőkapitányság szerint. Kedves nézőik, engedjék meg, hogy egy kis népdallal kedveskedjek maguknak. Az a radit temető, rácsos a kapuja, de szép magyar huszárt kísérnek be rajta. Kis pálylovas keresi, hol van a gazdája? Az a radit temetőben nyugszik a sírjába. Köszönöm szépen, kedves nézőink! Nagyon szépen köszönöm önöknek, hogy meghallgattak.